Szevasztok, szép jó napot, mindenkit nagy szeretettel üdvözlünk a mai napon, rántott sertés oldalas, és most nézhettek rám, hogy Zolinak mi baja van, megsütötte a nap, nem sütött meg, higgyétek el, bár megsütött volna, már itt lenne a jó idő, nem ez történt, hanem az történt, hogy megmutatok nektek egy nagyon finom ételt, amit mi is sokszor itthon el szoktunk készíteni, és ugye gyűlnek az oldalas receptek. A lejátszási listában is csináltam már külön egy csak oldalas receptek kis kategóriát. Nagyon szeretjük, az egyik kedvenc húsrészünk, és nyilván sok-sok receptet még meg fogok mutatni belőle. Én jobban szeretem, mint a sertés szüzet, higgyétek el, tehát nekem annyira kedves ez, hogy de nem ragozom tovább, inkább mondom a alapanyagokat, amit itt láthattok a deszkán, és ugye ez egy kicsit kibővült alapanyag felhozatal, hiszen el fogunk készíteni egy nagyon finom tartármáltással készült salátát is. A tartármáltás bent csücsül már a hűtőbe, én azt 1-2 órája már összeraktam, elkészítettem, de hiszen ennek a receptje is fönn van a tartármáltás majonéznek, ott pontosan meg tudjátok csinálni, tehát több videóban én így nem mutatom meg, nem menjen ezzel az idő. Egy kevés csemegeuborkát láthattok a bal sarokba, almát, burgonyát, kis csomós hagymát, és már mondom is tovább, csak alig nem akarom sürgetni, fölül tojást láthattok, fokhagymát, vöröshagymát, alatta a zöld arany petrezselyem, ez ki nem maradhat ebből az ételből se, egy nagyon pici sárgarépa, ugye a főszereplő maga a sertés oldalas, itt nem nagy mennyiséggel dolgozunk ma, éppen hogy csipegetni fogunk, a lényeg, hogy nektek meg tudjam mutatni most a receptet. Só, babérlevél, fekete egész bors, de ezt a fekete egész borsot törve is fogom használni, tehát 2 rétűen járunk el, amúgy a petrezselyemmel is így fogok eljárni. Azonnal rendet csinálunk itt a konyhába, és elkezdjük a receptet. Első lépésként nagyon gyorsan elválasszuk egymástól az oldalas darabokat, ugye nyilván darabjaiba fogjuk kirántani, egyszerűen megfogom, és a csontok között gyönyörű szépen végigvágom, nézzétek meg, ilyen lesz egy darab kirántott, gyönyörűséges oldalas, és ugye említettem nektek, vagy pontosan nem is tudom, hogy most említettem-e az előző kis bemutatkozóba, hogy ezt az oldalas mindenképpen le kell, hogy abáljuk, hiszen ez nem történhet úgy, mint egy sertés karaj, vagy éppen egy sertés szűz, tehát mindenképpen egy kis hőkezelést kell adni neki, de egy úttal, és ez nagyon jó benne, nézzétek meg, mosolyog az áru, nagyon szép az áru, hogy tudunk megint csak egy nagyon pici alaplevet legyártani itthonra, ugye azért is volt az a nagyon pici sárgarépa is bele, és egy kis petrezselymet is természetesen bele fogunk tenni, hagyma, fokhagyma társaságába. Azonnal jövünk, és fölrakom a vizet. El is kezdhetjük nagyon gyorsan és rövid ideig megabálni a gyönyörűséges oldalas darabokat. Föltettem vizet, mint látjátok, és most nem hideg vízbe indítunk. Én szeretném, ezek a nagyon fantasztikus ízek főként maradjanak benne a húsba, azért indítom forró vízbe. Egyszerűen bele fogom csak potyogtatni őket, gyönyörű szépen, ne forrázzátok le magatokat, és körülbelül egy 35 percig fogom így tartani a 90-95 fokos vízbe. Természetesen hozzáteszünk egy nagyon pici zöldséget, vöröshagymát, fokhagymát, petrezselymet, ez kell hozzá, és ennélkül nem is lenne olyan, amilyen. És ugye, mint mondtam nektek, egy nagyon pici só, bocsássatok meg, csak közben itt mondom, hogy tehát egy jó alaplé is létre fog jönni, ami ilyen recepteknél nagyon-nagyon fontos és hasznos. Na, benne van a só, teszünk bele egy pár szem fekete egészborsot, jöhet bele ízlés szerint egy 3 darab babérlevél, jöhet bele a petrezselyemnek, hát beletesszük mondjuk az 1/3 részét, ide eldugjuk szépen, 3 darab gyönyörűséges sárgarépa, van nekünk 2 fej hagymánk, vörös hagymánk, egyszerűen egy ilyen keresztvágással, hogy ki tudjanak majd nyílni, ahogy fő meg, de mégse esik szét, be fogjuk vágni.
pár pillanat és mozdulat az egész, látjátok, nem kell vele sokat foglalkozni, és természetesen 5 szép gereszt fokhagymát fogok még belepotyogtatni, és így indítjuk el magát az abálást. Említettem nektek 30-35, ha nagyobbak az oldalasok, nyugodtan lehet 40 perc is, ez itt magába el van, egy a lényeg 90-95 fok, én egyel följebb is teszem most, látjátok, zümmögni fog a lé, nem fog forni, nem szabad forni hagyni, zümmögjön, néha egy kis buborék jöjjön föl, és csodálatos lesz. Ha hab keletkezik, nyilvánvaló, így gyönyörű szépen félrekotorva azt a habot le tudjátok venni róla. Egy nagyon gyors betekintés nektek, megmutatjuk pár másodpercbe, látjátok, az oldalas gyönyörű szépen abálódik, nem forr a lé, éppen hogy csak bugyborékol, zümmög, nagyjából 90 fokon vagyunk, menet közben föltettem a burgonyát, föltettem a tojást, itt alattább láthatjátok, ezeket egyszerűen sós vízben meg fogjuk főzni, meg fogjuk pucolni, kockára fogjuk vágni, menet közben összevágom a petrezselymet, az almát, az újhagymát és az uborkát, és azonnal összeállítjuk a nagyon finom salátát, és pont szinkronba is leszünk, addig tökéletesen kész lesz az oldalas, és már szedjük is ki, alaplevet szűrjük le. Menet közben fölvágjuk a hagymát nagyon gyorsan, ugye én mindig úgy szoktam, főleg a csomós hagymánál, mindenképpen ebből a zöld részéből vágjunk bele, hiszen nagyon nagyot fog dobni a salátán, és természetesen ehető ez a része is. Ugyanezt megtesszük az uborkával, nagyon vékony kis szeletkéket vágunk. Ugye, ha nagyobb uborkával dolgoznátok, akkor természetesen el lehet felezni, és úgy lehet tovább vágni, és ilyen félkarikák keletkeznek. Ezek látjátok, kis mini uborkák, tökéletes így a feldolgozása. Petrezselyemmel is ugyanezt megtesszük, mint az uborkával, hagymával. A petrezselyemnél ebbe a receptbe is bőven elég, ha gorombára összevágjátok, nem kell finomkodni, sőt a salátába nagyon jól fog kinézni ez a méregzöld, és inkább nagyobb levelek. Jöhetnek is ki az oldalasok, egyébként most ennél az oldalasnál egy nagyon picivel tovább mentem, mondtam nektek 30-35 perc, itt igazából 45 perc lett, sac per 45-48 perc, ugye figyelembe kell mindig azt venni, hogyha kivesztek egyet, csak megnézni, hogy megnyomkodjátok, és kellően puha legyen, de viszont még ne legyen annyira puha, hogy teljesen leváljon a csontról, tehát nagyon fontos, hiszen történni fog még egy hőkezelés, ugye ki fogjuk rántani, nagyon-nagyon fontos ez is. Egyébként ki hogy szereti, ha valaki annyira meg akarja főzni, hogy már most lejöjjön a csontról, nyilván úgy is meg lehet csinálni, én sokkal jobban szeretem ezt a verziót, ugye amikor elfogyasszuk, és ráharapunk, azért érezzük a törődést, érezzük, hogy mibe harapunk bele, és ne menjen teljesen szét itt a szányba, mint egy piskóta, de mondom, ez ízlés függő, mindenki maga dönti el. Nézzétek meg itt maga az alaplé, gyönyörűséges, ugye a répa is megpuhult benne, annyit fogok tenni, át fogom szűrni, nyilvánvaló, hogy szoktam, és szépen el fogjuk tenni, miután kihűlt a mélyhűtőbe ez a sorsa, és rengeteg finom ételhez föl fogom még használni. Az oldalast hagyjuk kihűlni, ugye ott a burgonyának még van körülbelül 3 perc, kihűtöm, gyorsan megpucolom, addig hűl az oldalas is, tehát teljesen szinkronba vagyunk. Még egy nagyon fontos dolog, és szeretném ezt megmutatni nektek, ez igazság szerint csak tálaláskor érdekes, akkor néz ki jól a dolog, és mint látjátok, én már párat megcsináltam, és most szóltam Alinak, hogy na gyorsan jöjjön vissza, mert megmutatjuk. Ugye van maga a csont, hát ez itt helyezkedik, így középen, nem mutatós. Megfogjátok, és gyönyörű szépen, legalább a feléig, majdnem a 2/3-áig kitoljátok így a csontot, hogy így kerüljön maximálisan bepanírozásra. Nézzétek meg, tehát ha én ezt visszatolom, nem mutat semmit, ha kitolom, és így lesz bepanírozva, meg lehet fogni,
ugye teljesen más a képlet, nézzétek meg, mint hogy így, ha bent hagytam volna a helyén. Egyetlen egy mozdulat, ezt lehetőleg még melegen kell megtenni, ugye ebben még nem csináltam, meg nézzétek meg, egyszerűen kimozgattam melegen, még langyos, és tökéletesen ezt így fogjuk bepanírozni, sokkal-sokkal pofásabb, amikor kitálaljuk, és ugye amikor megfogjátok, és elkezditek már megenni a szépséges kis rántott oldalast. Na, ennyit szerettem volna összesen megmutatni. Be is keverhetjük nagyon gyorsan a salátát, igaz nem ez a receptünk fő alkotó eleme, tehát ezt tálaljuk mellé, ezt is megmutatjuk nektek. Tojás, petrezselyem, uborka, újhagyma, alma, burgonya és a jóságos kis tartármátás. Ismét mondom, ennek a receptjét ki fogom tenni a videó végén, rá tudtok kattintani, de gondolom már sokan elkészítettétek ezt a finomságot tőlünk. Pillanatok műve az egész, össze lehet dobni, nem kell vacakolni. Elsőként hozzá fogok tenni hagymát, uborkát, ugye azokat az alkotó elemeket teszem hozzá, amik nem annyira törnek össze, ez nagyon fontos. És mindent lév és víz nélkül, nagyon fontos ez is. Egyszerűen pár mozdulattal az alapokat összekavarom, és csak ezután fogom hozzátenni a burgonyát és a tojást, főleg a tojás ne törjön össze, ugye az nagyon érzékeny. Elveszem a burgonyát, Alika, és bele is potyogtatom, nagyon patent, és pár mozdulattal össze fogom forgatni ezt a csodálatos kis salátát. Természetesen megy vissza a hűtőbe, hiszen panírozzuk az oldalast, és addig jéghidegre át fog hűlni, ki fog fagyni nekünk ez a nagyon kellemes kis salátánk. Na, egy nagyon picit rendet csinálok, és pár mozdulat az egész. Ugye ilyenkor még rá lehet ízesíteni, természetesen, ha valakinek valami hiányzik belőle, hadd szóljon, hozzá lehet tenni. Össze van keverve a salink, nagyon patent, itt a végén teszek rá egy nagyon pici zöld aranyat, tökéletes, ezt így ahogy van, rajta hagyom, nem keverem össze, amikor tálalás előtt vagyunk, akkor forgatok egyet rajta. El is kezdhetjük panírozni az oldalasokat, pontosabban egyet Alinak így megmutattam, hogy hogy fog kinézni a struktúra. Mint látjátok, az első példány be van panírozva, nagyon kellemes, szép. Én megmondom őszintén, a csontjáról leszoktam húzni a panírt, ha oda kerül, de aki rajta akarja hagyni, nyugodtan ott hagyhatja, és le lehet rákcsálni a sült panír réteget, így sokkal esztétikusabb lesz, de itt a recepten ez abszolút de nem változtat. Na, hát ami a lényeg, látjátok, egy nagyon pici szafti talatta van a hús alatt, itt a csontnál majdnem ki is jött, vigyáznom kell, mert túltoltam, de nézzétek meg, hát nem szebb így. Mondjuk a Hentes bácsi nagyon csúnyán vágta el, mindegy, most szó se róla, ugye szépen el van vágva, mondjuk csontfűrésszel végig van nyesve, ez látni, hogy bárdal van szétdarabolva. Na, nem is ez a lényeg, mondom nektek, maradt egy nagyon pici lé alatta, természetesen át szoktam forgatni, hiszen a liszt sokkal jobban rá fog tapadni, ez egyértelmű. Annyit tettem még, hogy egy nagyon pici borsot rátöltem az oldalasra, ez is ízlésfüggő, tehát itt az a lényeg, hogy az oldalasunk meg van puhulva, itt kap egy panírt, kezit csókolom, viszont lágytojás, tudunk tovább dolgozni. Na, csináljuk, ne dumáljak annyit, mehet bele a lisztovicsba, itt ez a csont nagyon ki akar jönni, de én gondoskodok róla, hogy ne tudjon, mehet a tojásba nyilvánvaló, és utána tesszük bele már, nézzétek, ez a csont nagyon jön, és tesszük bele már a morzsába, szépen meg fogom hempergetni, és ugye, mint mondtam nektek, én itt ezt a pici réteget le fogom szedni róla, sokkal jobban néz ki, ha csak a csont van megsülve, és természetesen így az oldalas. Na hát így fognak kinézni a kis rántott oldalas darabok. Én azt mondom nektek, nagyon szimpatikus, nagyon mutatós étel, ha jön hozzátok valaki, én szerintem ezzel bőven oda lehet tenni magatokat. Panírozom a többit. Utolsó fázisba érkeztünk, ez azt jelenti, elkezdjük kisütni ezeket a szépséges kis húsokat. Nézzétek meg, felsorakoztak egymás mellé, és hozzáteszem
Itt már csak forró zsiradékkal dolgozunk, ez azt jelenti 175-180 Celsius fok, hőkezelve van a hús, itt arra törekedjünk, egy gyönyörű szép színt süssünk rá, más dolgunk nincsen az égvilágon, és látjátok itt a jó kis fogóka, nyugodtan, szépen, kellemesen bele lehet engedni a zsiradékba, még a kezetek se ég meg. Na, a felét beleteszem körülbelül, nagyon nem spulnízzuk így, többi jön a következő fordulóba, szépen, kényelmesen, gyönyörű szépen aranybarnára sütjük őket. El is kezdhetjük kiszedni a húsikat, nézzétek meg, csodálatos úgy kinézetre, illatra, és majd megmutatom természetesen nektek a belsejét is, fantasztikus kis rántott oldalas készítettünk el. Én azt mondom, aki egy ilyet még nem próbált meg, az mindenképpen lásson neki, lehet kapni szép oldalast a piacon, neki kell állni, és pillanatok alatt, jó nem pillanatok, hát ott az abálási folyamat, de ez egy normális dolog, semmiképpen ne süssétek úgy, hogy nyersen elkezditek bepanírozni, mert nem lesz ekkora az élmény, egy picit fordítok rajta, nézzétek meg, csodálatosak a húsok. Jöhet a következő forduló, és természetesen már csak a tálaláskor érkezünk vissza hozzátok. Elkészült a rántott oldalasunk, társítva a nagyon finom majonéz alapú salátával. A salátáról egyetlen egy szót mondanék, mint említettem, már lehet többször is ebbe a videóba, be fogom linkelni, ki fogom tenni a fejem fölé, mielőtt vége a videónak rá tudtok klikkelni, és meg tudjátok nézni akár a majonéz alapmártást, akár a tartálymártást, az alapanyagokat, amivel dolgoztunk, összekockázva, jéghidegen hozzáteszitek, mehet be vissza a hűtőbe, jól áthűtitek, mit tudom én, egy óra hosszát, és tökéletes, lehet fogyasztani 1-2 napig, hiszen ez egy házi keverék, nem bolti, azért erre vigyázzunk, nincs olyan szavidő rá, és említettem nektek azt is sokszor már, és nagyon fontosnak tartom, ezért most is elmondom, 3-5 fokos legyen a hűtő, nagyon fontos. Az oldalasról annyit látjátok, gyönyörű szépen megsült, az abálási folyamatra, nem a zabálási, az abálási folyamatra kell nagyon odafigyelni. Igen, egy kicsit gyorsan mondjuk, akkor az úgy hangzik. Tehát arra kell odafigyelni, láttátok, én is egy picit most megnöveltem az időt, de szükségem is volt rá. Éreztem, még nem annyira abálódott meg, ráhagytam még egy 10 percet. Ha kisebb, fiatalabb oldalassal dolgoztok, akkor elég a 35 perc. Ha egy picivel már idősebb a hús, az állatnak a húsa, akkor nyilvánvaló rádobhattok egy 10 percet, tehát maximum ilyen 40-45 percig menjetek el, az már teljesen jó. Egyébként az felett, tehát már az történik, hogy nagyon szétfő a hús, az már megint nem jó, mert még ugye kirántjátok, még egy hőkezelés történik, nem annyira élvezetes az elfogyasztása. Nem dumálom tovább a dolgokat, el fogok törni, szét fogok szakítani egyet, ahogy szoktuk, melyiket, ali teljesen mindegy, ez jól néz ki. Ugye itt már csontról nagyon könnyen le fog válni, nyilvánvaló, és egyszerűen széttépem, nézzétek meg, gyönyörű, szép rózsaszín belül, és vaj puha az egész, nagyon kellemes a szerkezete. Most nem fogok itt enni, videóban nem szeretek enni, ettől most tekintsetek el, de tudom, ha 100-szor csináltuk, nagyon-nagyon pipec, kívül ropogós, belül vaj puha a húsi. Na, ezt ide visszahelyezem, és természetesen azokat a részeket is, mint itt láthatjátok, ki szoktam sütni, ami nem ilyen csontos, ugye a oldalasnak a keskenyebbik része, az is ugyanolyan finom, csak ugye annak nincsen ilyen kis fogókája, ha így mondhatnám. Hát fogadjátok nagy-nagy szeretettel, fogyasszátok el nagyon jó egészséggel, én azt mondom, ez az étel is pompás minden alkalomra, akár családilag, akár ha jön egy vendég hozzátok, biztos, hogy nem maradtok szégyenbe. Időben azt mondom, az abálási folyamat, jó, azt rá kell számolni, de sok olyan étel van, amivel ez megegyezik időbe, tehát nem kell nagyon foglalkozni vele. Én azt mondom, dobjátok oda, egyetlen egyszer azért próbáljátok ki, mert utána még nagyon sokszor ki fogjátok próbálni, vagy pontosabban utána még sokszor el fogjátok készíteni.
hatalmas. Én azt mondom, világbajnok étel. Búcsúzunk, jövünk hamarosan ismét. Fogadjátok még egyszer nagy-nagy szeretettel, és még egy szóra itt kitérnék. Diéta, nem diéta, ilyen étel, olyan étel. Mindent vegyesen fogok csinálni, pontosabban a vegyesen azt úgy értem, lesz ilyen étel, lesz olyan étel, tehát azt szeretném, ha mindenki kapna egy pici törődést, legyen meg a testes vonal, legyen meg a lightosabb vonal, és mindenki örüljön, mindenki érezze nagyon jól magát nálunk. Jó egészséget, szervusztok, és jó hétvégét, sziasztok!